It does stop. Lengyelország és Ukrajna között. Up there! Kemény főrevitellel indítanak mindkét oldalon. Egy-egy ember. És egyébként ember előny. Let's do this fight. Fighter is at the wall. Take a notion. Alakul a következő földrevitel is, hogyha jól látom. Így van. Csekköltek pillanat felől. Nemzeti csapata Egyesült Államok ellen. Amerikai megfutó megpróbálják isként bonyolítani a helyzetet. Hátulról érkezett a balti játékosban. Két balti játékosra fölkövető. Néző kártól. Mekkorát kapott a balti játékos. Amerikai a földön. Egyesülnek az erőizmük. Egy kicsikét jobban kiegyensúlyozottan lesz a történet. Nagyon mennek az amerikaiak. Rohamból akarnak győzni, és eddig minden esély meg is van rá. Korát kapott az a srác. Röptiben mindenki a helyén van. Majd jöjjön a hírig második része. Ugyanilyen befutó taktikát. Átkázoltak a balti államok játékosán, és a kivonuló What a really nice tight shot strikes from the Israeli guys. Two people on the ground. And four people with five. 返してください。
Beszorítják a sarokba, Olinnét, Vadonnét csaptak. Visszaosztott a kínai játékos, de az utolsó útjában buszra ment. Ment vissza a játékostársához, bevédeni őt. 3 finn, 2 kínai. Finn szárfegyveres, jó kedvel, bőséggel osztogatja az ütéseket a szárfegyverrel. De egyelőre földre vitel nem történt. Kínai játékos szárfegyveres beszorították a sarokba. Onnét kijönni nem tud. Hogy írják! De most megkaptad volna mind a fegyverét, és beszólták a kínai kardos játékos is a sarokba. Sarokba szorítás nem szokott már jól végződni ebben a műfajban. De ezek a srácok nagyon kitartózálják a sarat. Segítségítést a kínai játékosok Finnek, és sikerült visszafordulni a sarokból. Rá is csapott egy jó nagyot a Finn vállára, hogy megtartsa a távolságát tőle. Finn szárfegyveres csatkod. Próbálja megtörni a kínai hadsikertét, de az nem törik. Kínai hadsiker, az nem törik. Bent a sarokban! Bent a sarokban, hogy ért a kínai szárfegyveresről, vissza is tolják gyorsan! Nem bírják se megrágni, se kiköpni ezeket a kínaiakat. Az egyes karában pedig két amerikai két ukrán csapott, egy amerikai hölgyet, aki nem akarja feladni, nagyon ügyesen terelgeti őket innét oda. Ez a játék már a kitartásra megy mindkét oldalon. Kínai játékos majdnem fölrúgta a Finnon, megpróbált kitörni a sarokból, de nem tudott kitörni végül. Ott állnak a finnek tanácstalanul, nem tudják kinyitni ezt a kagylót semmivel. Újra megpróbál kitörni a kínai játékos, de már kettőn is fogják, elrúgja a Finnt. Nagyon szépen ütések állnak előre. Nagyon jól csinálta a kínai játékos, de megint ketten fogják. Eszméletlenül nem adják fel. Nagyon kitartóan. Olyan, mint az egyes korányban, az amerikai mindig kezdődik egyet. Most elindult a megcsapkodja egy kicsit a mexikói játékos,
Hát, ha meg tudja győzni, hogy te küldjön, ketten is győzködik már, de még tartja magát. Nagyon szívósok a mexikói srácok. Egyébként nehezen fekszenek le, sokat kell őket csapkodni, hogy eldőljenek. De itt most ez meg most bírókat azon nem is állítják az elsőre. Mexikói játékos helyen érkezett az ukránba, áthazza meg, ugye 6-4-re igazából nem tudta. Úgyhogy inkább 140-rel ütögetik az oldalát neki. Ukrán emberelőnyben a játék. Mexikó játékos magával, mint egy ukrát is, és a bírók meg is állították. Ukrajna vitte a mérkőzés. Kettes talán Németország, Írország ellen. Hát, ha jól látom, 4 német fog ki ír. Szépen leválasztottak a kollégáját, az 6-os. Amint az egyik eldől, a mérkőzést leállítják. Egyelőre a Száptek belesek csapulózása dominálja a teret. Próbálják megvonni, hogy minősebb végszövetben a forrára. Tudod, a játékos pedig kanyol és jön rá a jelentés. Keményre csapulhatja a olasz játékos. Másodszornak a Száfegyverek. Egyelőre az előző felállás ismétlődik magát a kettes talánban, ami a kínaiak sikerét hozta el az előző menetben. Na de most vajon lesz-e máshogy? Egyelőre a húzóban olasz futójátékos ment a karán szélére, és ugrik rá az olaszra hátulról. Puff, olasz a földön! Nem, kínai a földön, bocsánat! Megérkezett a kínai tankért, ledobta majdnem a földre az oraszt! Pedig mekkora erőlettel ment neki. Újabb kínai földre vitel fog következni, hogyha jól látom, nagyon fogják egymást! Olasz földre vitel! Olasz embererőny! Olasz embererőny! Hát
az orosz fegyverére, hogy ne tudja használni. Az orosz falágó megérkezett kínai hátára, rá is csettintett egy nagyot. Ott a következő, de nem győzi meg ezzel a kínai játékos, de nem áll. És a bírók megállították a mérkőzést. Oroszország! There's a score tie between international team of China. It's a slow tactical start. The second place by the Italians. Letting Sama in the corner. Power shots from the Italian Warriors. Every team member stepping on their feet. Lengyelek körbenöltött nagyobb térséget elfoglalva. Itt az első amerikai játékosnak. Ember még szarvonban, és próbálja. Amerikait itt a karán bal oldalán. Megjött a következő amerikai és a következő lengyel. Szápengelni, hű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 
second place, versus 5. So let's take the race. The winner is France. And on third place, let's fight again in the second place, ladies and gentlemen. It's Australia against Finland. One of the fighters so free in the middle of the race. He has been close to the finish line. And a patriot guy trying to free and get down.
the finish line, the right corner of the race. One of the Finnish fighters goes down, got 2 serious hits. His